Megcsúsztál és beleestél a robotkézbe? Igen. A farkaddal. Igen, segítsetek! Csíkosítót javasolnék, de úgy vélem abba is beleestél. Nem vicces, Leonard. Tényleg? A robotkéz vasmarokkal szorítja a cuccot. Szerintem vicces. Léci, szedjétek le rólam, mielőtt bejön anyám. Na lássuk csak. Ne, megállítottam a programot. Jó, hát akkor elindítom. Rossz programot töltöttem be, a kéz azt hiszi, csavarhúzót tart az űrben. Ha elindítod, elkezdi trekárni. Jól van, van egy ötletem. Emlékeztek, amikor Mici Mackó feje beszorult a faodvába, és minden barátja megragadta, és húzták? Csinál csak, én nem nyúlok más férfi fájához. Jól van, akkor ne húzzuk. Szerezzünk egy láncfűrészt, és vágjuk le. Mi? Fűrész kizárva? Egy körülmetélés elég volt. És hegesztőpisztollyal? Durva, hogy ki kell mondanom hangosan. Nincs húzás, nincs fűrész, nincs hegesztés. Jó, de akkor mit csináljunk? Hát... Howard! Sütöttem süteményt neked meg a kis barátaidnak! Tök jó, mami, köszi! Mindjárt felviszem, meg viszek fel Ivólét is! Ne gyere fel! Miért ne? Talán szégyeled az anyádat? Igen, de hogy jön ez most ide? Vigyetek ki innen! Van valami ötleted, Raj? Nem jár más a fejemben, csak a süti meg az ivólé.